Na, na, na! Azt sem tudom, hol vagyunk. Hol vagyunk? Közhelybe. Közhelybe vagyunk. Egy pénteki napon a havas erdőben. Tök jó, hogy a lánctalpam, Bakrasról lánctalpam az otthon van, amikor ilyen jó kis helyen lehet kirándulni, azt ez ennyi. Hadd csúszson, de ha már megvan és több is van, akkor szerencsére, hogy otthon van. Erőltetett hegymenet. Hát igen, akinek hólánca van, az nem csúszik úgy, mint én. Az meg de jó, hogy van egy hóláncunk otthon, nem is egy, többféle vaskarmos, vashágó, jégcsákányos talp. Bent van a szekrénybe, szatyorba, a szütyőjébe. Úgy van. Azt a mindenit. Ráfagyott a fika a bajszomra. Aha. Na, Nem röhög, neked is megtörtént. Á, soha. Na, de innen seggel lecsúszni nem lenne hülyeség. Tényleg. Lehet, hogy meg is történik, még ha ilyen jó a tapadásunk. És ide hogy fogunk lejönni, igen, ez itt a kérdés. Mutass először a kínai terméket. Ja, várjál, Marcikám, fogják. Ez itt aztán kicsit túlcsúszott, várjál. Most jogapózban egy kicsit megpróbálom fél kézzel leigazítani. Kesztyűs kézzel bánsz vele, látom, de vigyázz a kötött kesztyűre, mert... Ja, Ez az. ez a jóga gyakorlati alkalmazása túlélés esetén. Szuper. Így. Ez az. Indulhat. Ú, bazzeg, ez tapad, hallod? De jó. Mindjárt, gomokod az a hátam. Szuper lassított felvételben azért meg lesz. Ó, mint a gyerekcsí. Marcikám, te ne próbáld ki, mert neked nincs most ki. De jó. Na, akkor Lefelé pedig kurva, gyere, megfoglak. ugyanezt vashágó talp nélkül. Hozza, gyere ide! Hozza, gyere ide! Ide. Hát ez átverés. Aha, hát azért ha nem vagy itt, azért ott lent vagyok én. De ez fölfelé nem működik, csak lefele. De lefele. Lefele előre megyek. Na itt végén egyébként ilyen kis, hát ha megnézhetjük, ha gondoljátok, hogy ilyen kis sziklák vannak. Jó, gratulálunk, Bodza, jó van, ülj le egyes. Na. Ő átment azért a dolgokon. Hölgyem, maga mit csinál itt? Maga mit csinál itt, hölgyem? És úgy elvittek, hogy egy kis kitérő, vagy visszamegyünk lefele. Hozzá, te hogy nem csúszol meg? Várjatok! Ott van a nagy barlang. Itt egy medve vagy egy kutya volt fent. Hát lejönni nem fogunk tudni. Én beszélek, de én fogok a legnagyobbat zakózni. Hát ez az! Azt majdnem kibillentem. Kutya meg röhögve ott van már fönn. Na, a Bodzának meg se kottyant. Ez ám a szép kis téli lak. Téli jászol. Hacienda. Be van zárva a mini ajtó. Mini vaskapu. Ott egy fekvőnyugvóhely. Itt meg
Be van zárva. Barlanglátogatásnak vége van, bezárt a bazár, és szépen csúszunk lefele. Menjél. Bodza leült. Bodza, ne ülj le, miért ülsz le? Bodza, mi a baj, Bodza? Mi, Bodzi? Ennyi volt, el is hagytam az egyiket. Mennyi, Bodza, mennyi, Bodza? Bodza is ugye seggén csúszik. Ha tudtok jönni? Önye megindulunk. Aha, jövök. Ó, megkapaszkodtam. Ez stabil. Itt azért fúj a szél, én is azt éreztem. Könnyedén. Lejöttünk. Itt már csak járni kell. Teli talppal. Ott, ahol a Bodza van, ott nyaltam el. Régen a haveri körben, a társaságban valakinek volt egy VHS kamerája, és azzal felvettük a túráinkat. Aztán most így 20 év elteltével visszanézni, tökre nosztalgikus, meg tök jó élmény. Úgyhogy ebben a szellemben, modernizálva, akár ilyen túra kiránduló felvételeket lehet, hogy gyártok. Ennyi csúszik. Mondd! Bemutatom a kínai népmadzseregnek a legújabb termékét. Az a helyzet, hogy a hóban nem igazán tartós, tehát amire ki lett találva, hogy akkor most ez jó lenne így lejönni vele, hát ez nem sikerült a kínaiaknak megoldani ezt a dolgot. Nekem sem, majdnem dobtam egy hátas, de így sikerült, ennyi. Úgy kell csinálni, hogy meg kell erősítenem otthon. Meg kell erősíteni, ez az. Nem úgy van ez. Lánccal újabb Kis vizékkel, sárgák kitálták, hogy fémtüskékkel. nyúlik, hát nagyon okosak. Csak nem jó, tehát ez így persze Igen, a de azért- betonúton hibátlan. Jó, de amikor megveszi az ember és a postás meghozza, akkor általában a meleg lakás ajtajánál csönget be, és ott veszed át. Egyből már a nappali közepén ki tudod próbálni, és örömmel fogod konstatálni, hogy hát bizony ez tök jó, mert ez jó a 40-esen, Igen. meg a 43-as cipőméretre is. Hibátlan. És ez tök jó, ez ilyen univerzális. Ja, ez tök jó termék, és már küldöd a pozitív feedbacket egyből vissza. Mindenki boldog, mondjuk amikor élesbe itt a Mehetünk a másik irányba tesztelnéd, is amúgy volt. akkor derül ki, hogy ez mégse annyira működik. Az de, segítek rajtad. Igen. Hagyd a picsába. Ennyi. Fagyás helyzetjelentés. Hát a lábujjaink, meg a kesztyűben az ujjaink kicsit le vannak fagyva. A probléma lényege a következő, hogy túl hegyes a bankasnak az óra, ezáltal eléggé összeszorítja a lábfejet. Persze nem annyira szorítja, de lehetne lazább, és akkor nem lennének fagyva a lábujjak. Ezért a bőrbakancs az sokkal szélesebb orrú, és abban biztos, hogy nem fagyna el, sőt, abban még vastagabb zokni is beleférne. De hiába venne az ember ehhez a bakancshoz vastag zoknit, még inkább szorítaná az elejét. Annyi, hogy passzentosan érzem, nem szorít, de passzantos. És ez bőven elég ahhoz, hogy már hidegnek érezzem a lábujjaimat, illetve hát le legyenek kicsit fagyva. Ugyanez Bodzáról nem mondható el, mert ő baromira mezitláb nyomja. Ő laza. Országos kék túra vonalán kirándulunk, és ennek velejárója, hozzá tartozója pecsét. Na, hogy kell, Jelvényszerző túra mozgalom. Pecsét Verde. Szelfizni kellene, úgy van az.
Adok egyet a homlokodra. Ott egy kis mandarina a vizé. Mandarina duck. Előző túrázók jóságából fakadóan. Nehogy elhalljunk. Lábnyomból emeteg Andi meg tudja mondani, hogy páros ujjupatás, az páratlan. Meg. Te mi a csinálsz? Te hülye, ugyanúgy forogsz, mint a kamera. Nézzek, oda van nyalva minden. Hát az csak, hogy nyál, hát nem érdekel. Az volt fönt a barlangnál, és csak